Köszöntjük a kedves nézőket, a mikrofonnál Rádúj Róbert Kálmán és Szép Zoltán. Önök a 11. Székelyföld kerékpáros körverseny utolsó szakaszát láthatják. Ez tulajdonképpen egy fél szakasz, hiszen a délelőtt folyamán már ugye Hargitafürdőn megtettünk egy kört, és most már láthatjuk a ma délutáni félszakaszt, amely 125 km hosszú, megjárjuk Alcsíkot, Felcsíkot, majd következik a város utcáin 11 kör. El is indult már a karaván, amint láthattuk, és itt Daniel Christát láthatjuk, amint a nap első szökési kísérletével próbálkozik. Itt már láthatjuk, hogy mintegy 10 másodperc előnye van Csíkszeredából kifele, Csicsó fele. A szokásos forgatókönyv ilyenkor Madéfalván az előnye már 26 másodperc Daniel Christának, hogy valakik megszöknek, és akkor a boly szépen hagyja, hogy felfejdjenek. Itt már Rákoson járunk a kanyarban, itt 43 másodperc az időkülönbség az üldözők, a Hinko Vedverik vezette vonat és Christa között, tehát hagyják, hogy felfejlődjön, és aztán szépen a végére befogják, vagy felfejlődjenek. Vacsárcsiban már 50 másodperc Daniel Christa előnye, és itt a Csíkszentmihályi templomnál teker a boly. Nem sokára Csíkszépvízre érünk, ott Daniel Christa már 1 percen felüli előnyt tudhat magáénak, 1 perc és 10 másodpercet egészen pontosan. Ebben a pillanatban itt a Csíkszépvízi kanyarban, a Szent László szobor szomszédságában teker a boly, Christa az sokkal előrébb van, itt a Szent János templom, ez ugye egy régi településnek a temploma, valamikor Delne, Csicsó, Madéfalva tudhatta magáénak, és itt láthatjuk azt, hogy Daniel Christa egyszerűen megáll, hátrafele integet, és visszasorol a bolyban, még a középcsíki első hurkon Csíkszereda előtt, úgyhogy itt már Taplocánál egységes a hurok, a csapat, készülünk az első részhajrára, Csíkszeredai sprintre. Így van, és láthatjuk, amint a moldáv, valamint a Christian Máger, ugye, aki a pontversenyt vezeti, ők hajráznak, tehát ebben az utolsó mai sprint részhajrában, hiszen ezt követően már csak hegyi hajráink lesznek a Puskaporoson. És láttuk az eredményeket, hogy Máger nyerte ezt a részhajrát, Tanovicki volt a második, és a Reilanu volt a harmadik, ez azt jelenti, hogy 3-2, illetve 1 másodperc jóváhírást kaptak. Itt van közben egy szökési kísérlet, miközben látjuk, hogy szökési kísérlet van, azért még tegyem hozzá, hogy ebben a pillanatban Tanovicki és Reilanu azonos idővel van, hiszen a szakasz előtt 1 másodperc volt a különbség, és a bónuszban Tanovicki 2-t kapott, Reilanu 1-et. 5-ön vannak szökésben. Klisuric, Pályi, Szeliverstov, Koplauf és Canetta, tehát van egy magyar versenyző is ugye a szökésben. Miközben a 3-as határtetőre készülnek kimászni a szökevények, majd a boly. Ez a nap első harmadik kategóriás hegymenete. Az összetettet nézve, és az időhátrányékot a szökevényeknek azt látom, hogy Kopfaufnak van a legkisebb hátránya az éllovasokhoz képest, 13 perc, 25 másodperc, így aztán nem veszélyesek ezek az emberek az élbolyra. Közben a 3-as határtetőn túl vagyunk, itt leggyorsabbnak az ASD Jorbis versenyző Szeliverstov bizonyult, 102-sel Canetta volt a második, Klisuric a harmadik, Pályi a negyedik, és 5-nek Kopfauf ért fel a 3-as tatártetőnek. Nem biztos, hogy ezt pontosan így hívják, ezt a Mincent melletti tetőt, de mi így neveztük el, hiszen ott van a 3-as határ, a Bánkfalvi, a Mincent és a Szentkirályi határ találkozása. Közben már elkezdődik ugye Csíkszereda utcáin az a 11 kör, amelyről beszéltünk korábban is, ugye meg voltunk szokva, hogy előző években 17 kört tekertek a versenyzők, idén 11 kör lett, de a táv az ugye nem csökkent, és ennek a körnek a hossza 5,5 kilométer. És nézzük akkor a kört, úgy nagyjából a vezető 5-ös fogat az belépett az első körbe, itt a Temesvári sugárúton mennek kifele, a Csíki játékszín előtt, az egykori MÁV épület előtt, balra a központi park, aztán kérnek a Vártérre, a Vártéren elő Szászendre utca, onnan ráfordulnak jobbra a Puskaporosra, itt látható a Puskaporos, hosszan a Tudor utcán, a Testvériségen, a Hunyadi Jánoson, aztán a Decemberi forradalmon, ismét a Temesvári sugárút és vissza a rajthoz. Közben látjuk az időkülönbséget is, azért elég teteves a
Tetemes a különbség. 5 perc körüli a különbség ebben a pillanatban az 5 éllovas és a boly között, ami rendkívül nagy, hiszen a kör nagyjából 7,5 perc. És a szabály az, hogyha az éllovasok utolérnek valakit, akkor az illető ki kell, hogy szálljon. Tehát ebben az esetben, hogyha most az 5 éllovas utolérni a bolyt, azt jelenteni, hogy a verseny a többiek számára vége, és ötük között dőlne el az összes megkülönböztető mez, és az első 5 helyezés is ugyebár. Igen, de ahogy te is említetted korábban, ugye nem számít az, hogy tulajdonképpen ez az 5-ös fogad hogy áll, mekkora a különbség, hiszen egyedül Kopfauf áll legközelebb az összetettben, és ők nem veszélyeztetik az összetett versenyt. Közben túl vagyunk az első részharán, a második részharán az első itt a körön, Klisuric nyerte, amint az látható volt, tehát annyiban számít, hogy a legkörözésnél a többieket kivágják, tehát egy esély ennek az 5 embernek egyébként az, hogyha utolérik a bolyt, a másik 55-öt, tehát 5-en megvernek 55 embert, jobban dolgoznak együtt, kevesebben, mint többen, és akkor a legkörözés szabály érvényben lépvén az 55 ember kiszáll a versenyből, és 5-ük között, azaz Szeliversztrov, Klisuric, Kopfauf, Canetta és Pályi között dőlne el nem csak az első 5 hely sorsa, hanem az összes. Tegyük hozzá, hogy azért az egy érdekes helyzet. Nagyon érdekes volna, de Erwin Kisztemaker-eppel beszéltem a napokban, és ő mesélte, hogy volt egy ilyen az ír körversenyen, ahol ráadásul egy 3 kilométeres kör volt, itt közben már a szökevények a harmadik körbe lépnek, tehát egy 3 kilométeres utolsó záró kör volt az illető dublini körversenyen, mondták is a szervezetnek UCI emberei, hogy túl rövid és ebből gond lehet, az írek azt mondták, hogy ne viccelnek, hát eddig még sose volt gond, és egy adott pillanatban 8-an maradtak állva, az egész boly kiszállt, ráadásul az egy kvázi Pro Tour verseny volt, és talán azt mondta a nemzetközi bíró, hogy ezért szállt ki az egyik fontos támogató következő évre, mert azért mégis vicces, hogy 8 ember döntse el egy körversenynek, egy 6 napos körversenynek a végét, és 8-an maradjanak a rangsorba. Itt az üldözők, a boly is a harmadik körben lép. Látjuk, hogy Krista elemében van ismét szökési kísérlettel próbálkozik. Krisztának egyébként az összetettben 44 másodpercre van ő ugye a narancssárga fekete pöttyös meztől, tehát ő ennyire ezért ilyen aktív, és ezért próbálkozott ő meg már ugye rögtön a kezdés után, aztán az nem sikerült, meghiúsult, itt ismét próbálkozik, tehát ő valóban egy olyan személy, aki akár meg is fordíthatná a dolgokat, de sem a Hrinkov, sem a Tusnád csapata nem engedi ezt. Itt még mindig próbálkozik Krista, neki az a pekje, hogy nincs csapata, tehát gyakorlatilag messze kiemelkedik a bukaresti Steaua kerékpározói közül, és itt, amint látjuk, a főmezőnyt, a vonatot, az továbbra is a Hrinkov Edverix vezeti, ez így történt az első szakaszon is, a második szakaszon is, tehát nem valami újdonság ezen a körön. Amúgy is az övék a 2 legfontosabb megkülönböztető, ez az éllovas és a pontverseny, így aztán természetes, hogy ők próbálják a üldözőbót vezetni, de hogyha Krisztának lett volna a csapata, akkor valószínű, hogy sokkal erősebbnek bizonyított volna ezen a körön is ez idáig, és ma is sokkal jobb pozícióba várhatná a végkifelejtét ennek a 3 záró szakasznak. Az 5 szökevényünk közben megkezdi a 4. kört, tehát továbbra is Klisuric, Pályi, Szeliversztrov, Koplauf és Canetta, ők azok tehát, akik a szökésben vannak, és egyelőre ők vezetik fel ugye a mezőnyt, a különbség az továbbra is nagyjából olyan 3-4 perc között mozog. Egész pontosan 3:20, amiközben Csicsáki Tamást láttuk, a Tusnád csapatvezetőjét, hogy biciklit javított, az éllovasok ráfordultak a második hegymenetre a körökön belül, a nap harmadik hegymenetére. Látható, hogy Pályi az, aki kiemelkedett elsőként a nyeregnek, és valószínű, hogy ő fogja behúzni ezt a részhajrát, és újabb 10 pontot gyűjt a hegymenők versenyébe. Lássuk, hogy is van akkor a Pályi, Szeliversztrov, Kopfauf, Klisuric és Canetta volt a sorrend ezúttal. Pályi egyébként egy fiatal versenyző, magyarországi, ő ugye a DKS-i leigazolt versenyzője, és úgy tűnik, hogy elemében van ezen az utolsó félszakaszon. Itt 3 perc, 10 másodpercé csökkent az előny, az 5 képen látható szökevény és a most képen látható boly között. Itt a 3-as számú motot láthatták a kedves nézők, amely tájékoztatta, a Motoinfónak hívják, és egy fehér táblára feketével felírt számokkal tájékoztatta az időkorlátról. Itt akkor fejlemény lehet, hiszen Kopfauf
sebességet váltott és levált a másik 4 társáról, és látjuk, hogy Zanetta már alig bírja tartani a lépést a másik 3 szökevénnyel, itt pedig szépen a boly fent teker a Hunyadi János utca végén, és nem sokára a Szent Király utcára fordulnak be, miközben lám a 6. kört is megkezdik a szökevények, és már csak 3-an vannak. Így van, Kopfauf ritmusváltása úgy tűnik, hogy hatásos volt, hiszen ezzel sikerült leszakítani Zanettát, valamint az ISD versenyzője, így van, Szeliversztov az, akik lemaradtak, tehát ők ketten itt láthatjuk is. Tehát a Speeder Cycling csapatából, valamint az ISD Jorbi csapatából, tehát egy svájci és egy ukrán csapat versenyzői, ők maradtak le a 3 szökevénytől, tehát továbbra is szökésben Pályi, Klisuric és Koplauf. 3 között fog eldőlni a nap 4. a városi körök 3. részhajrája. Itt is úgy tűnik, hogy Pályi, aki elő van, közben nem a részhajrával foglalkozik Klisuric, hanem egy palackot vett át a csapatvezetőjétől. Lássuk ennek a részhajrának a végkimenetelét. Pályi, Klisuric és Kopfauf, ez volt így a sorrend, és következik, úgy látom, hogy az ISD ukrán kerekese lesz a 4. és Zanetta az 5. Miközben néhány édes pillantást és szót váltott az olasz, mert hogy a svájci csapat olasz kerékpározó a Zanetta és az ukrán versenyző, közben az üldözők is beléptek a 6. körbe, ekkora tehát a különbség a Puskaporostól a városközpontjában lévő Szabadság téren meghúzott rajtvonalig az élboly és a szökevények között. Immáron 3-an vannak elő, 2-en vannak mögöttük, és utána következik a boly, aki most ér a Puskaporostra a részhajrához, de hát itt már nekük semmi lényeg nincs, hiszen az első 5-öt pontozzák ennél a részhajránál, mert hogy 3. kategóriás részhajráról van szó. Egyébként láthattuk, hogy a Puskaporoson gyakran frissítenek a versenyzők, kapnak ugye kulacsokat a csapatvezetőktől. Úgy van ebben a félszakaszban, hogy 2 körrel a vége előtt még megengedett frissíteni. Igazából a nemzetközi bíró ma az időjárásra való tekintettel azt jelentette, hogy az utolsó körben tilos csak a frissítés. A csapatok azok, mi már a 7. körben vagyunk, ugyebár legalábbis az élboly, a csapatok azok a különböző helyen a körön belül pozíciót fognak. Rendszerint itt az egyik olyan hely ebben az Enyhe hegymenetben, a Temesvári sugárúton, a másik pedig a Puskaporosnál, mert ott a legkönnyebb átvenni, ugye a legkisebb a sebesség, a legkönnyebb átvenni, átadni a palackot a csapatvezetőnek, a csapat tagjainak. 7. körbe lépett közben a boly, és már csak 4 kör van hátra a végkifejletig. Így van, és közben láthatjuk ugye Georgiadis Yorgoszt, a Steaua Bukarest edzőjét, aki egyébként a román válogatott edzője is. Ő ugye gondoskodik a sportolóiról, és éppen egy pótkereket vitt a kezében, lehet, hogy valaki defektet szenvedett. Hát volt ilyen, akinek műszaki gondjai akadtak eddig is. Ebben az egyik az Klisuric volt, aki már mindjárt az elején a városból kimenet hátsó, akinek az elején a városból kimenet a hátsó gumia kiszólt, és csak Madéfalván ért vissza a mezőnyre, de az nem akadályozta meg, vagy talán az volt neki egy olyan plusz bemelegítés, hogy azzal a sunggal úgy döntött, hogy szökés kísérel meg, és ez már Zsögöd óta áll is, ők vannak az élen, valamikor 5-en voltak, most már csak 3-an, itt van a másik 2, aki szökevények között volt, és a 4. összességében 5. részhajrája a napnak, szintén Pályi, Klisuric és Kopfauf sorrend, tehát hasonló az előző részhajrához, és nagyjából megegyezik az idő köz, mint egy 2,5 perc, az 3 szökevény és a boly között. A szökevények már, amint látható, a Hunyadi János utcán vannak, miközben most egy újabb szökési kísérlettel a boly a Puskaporoshoz ér, és Zanettát megfogták, és láthatjuk a kép jobb oldalán, hogy Szeliversztovot is, tehát gyakorlatilag nem bírják már, talán a bolyt se tudják majd megfogni, tehát nem tudják ezt a sebességet tartani, nagyon nézelődnek jobbra-balra, de hát nem tűnnek nagyon fitnek. Novák Károly Eduárd is itt volt egyébként ennek az üldöző bolynak a végén, miközben a Green Life kerekese Kopfauf, a szerb kerekes Klisuric és Pályi Csaba, a DKS-i Content kerékpározója
3-asban továbbra is az élet. Így a 8. körben egyébként azt figyeltem így az arckifejezésekből, azt szűrtem le, hogy Pályi Csaba kezdett fáradni, kíváncsi vagyok, hogy van-e még tartalék ereje, hiszen ő az egyedüli, aki ugye ki is zipzárolta úgymond a felsőjét, és gondolom, hogy akkor ő már így kezd fáradni a végére. Reméljük, hogy azért van még tartalékja és bírni fogja. Közeledik a bój, immáron 2 percnél kevesebb az idő különbség, lássuk pontosan a 9. kör végén 1 perc 47 másodperc a 9. kör végén a különbség, itt már puskaporosra ismét, az üldözők, a bój ismét nagyjából a téren, de hát nőtt a sebesség. Így van, és hangsúlyozzuk továbbra is, hogy a szökésben lévők az összetett versenyt továbbra sem befolyásolják, tehát itt bárki nyer közülük, 3 közül, ha megnyeri valamelyik, az nem befolyásolja az összetett versenyt. Ha már szóba hoztad, akkor ebben az esetben továbbra is gyakorlatilag a verseny előtti felállása mérvadó, Bosman az éllovas, 10 másodperccel követi Mágert, itt látjuk, hogy Szilvesztrov alig tudott már tekerni, ugye van fáradva, és itt Zanettá is már sétakerékpározásra vette a ritmust. A harmadik, most megosztva Tarnowicki és Reileanu, köztük a 100 másodpercek fognak dönteni, a 2 időfutam 100 másodpercei, hogyha a történet nagyjából így marad, tehát ebben a pillanatban egálban vannak ketten, és onnan tovább a többiek már nem veszélyesek az élbolyra, hiszen Rusznáknak 29, Vermeulennek pedig 33 másodperc a hátránya, és nehezen elképzelhető, most már a 10. kör elején Zanettát lassan lekörözik, tehát a sokáig szökésben lévő olasz fiú, aki a svájci speeder kerekese, az ki fog szállni lekörözés miatt. Itt Novák Károly-Döradot láthattuk a kép jobb oldalán, és a nap utolsó hegymenete következik, amikor még pontokat osztogatnak ebben a külön megkülönböztető mezért folyó versenyben. Ezt is úgy nézem, hogy a magyar versenyző Pályi húzza be, így is van, tehát Pályi ezt is behúzta, Klisuric a második, Kopfauf a harmadik, és lássuk, hogy akkor mi fog történni továbbra, hiszen most már ugye a 10. körben járunk, tehát itt most már nagyon komolyan el kell gondolkodni azon, hogy ki, hogy támad, hogy helyezkedik. A 10. kör gyakorlatilag az utolsó előtti kör, még egyszer fognak végigmenni a város utcán, és azzal befejezik. Paulus és Gogol, a Krinka Vedveris 2 versenyző lett a 4. és 5. ennél a hegyi hajránál az imént, és másfél kör, annyi van még hátra ennek a 3 fiatalembernek. Egyébként 2 lehetőséget látok, vagy az lesz, hogy a 3 versenyző közül valaki meglépik, és itt van ez a fiatal fiú, pekére ő a 3. helyezett, Reileanu, az előző körbe kiszólt a hátsó gumia, és most egymagába próbál felérni a főbolyra Reileanu. Most pedig azt láthatjuk, amint Kopfauf váltott egyet, és ritmust váltott eléggé keményen, hiszen próbál meglépni a 2 szökevény társától, és ugye ne feledjük, hogy most már a 10. körben járunk, tehát Kopfaufnak ez a mozdulata, ez a lépése, ez mindenképp döntő lehet. Lássuk, hogy tudja-e növelni ezt a sebességet, és egyáltalán a többiek tudják-e tartani vele a lépést. Tehát ne feledjék, Pályi van ott még. Látod, hogy Klisuric próbálkozik, de Pályi nem tudja Klisuricot megelőzni, hogy egymás segítség, hogy utolérjék egyelőre Kopfaufot. Itt most már saját szakállon van mind a 3 versenyző, úgy érzem. Nagyjából igen, elő Kopfauf, bevette a kanyart a Szentkére utcáról a Székkútjára. Még frissítésre is van ideje. És lássuk, hogy mekkora lesz az előnye itt a Márton-Áron gimnázium előtt. A Márton utcában most... Itt már jó nagy előnye van, hát hogyha tudja tartani ezt a ritmust, akkor azt hiszem, hogy besétálhat a célba a végén. És itt az utolsó körre térünk, látjuk az előnyét, mintegy 100 méter így szemre a üldözőkkel szemben, az élen tehát Kopfauf és 2 üldöző, Pályi és Klisuric, de inkább csak utána kerékpározó, mert úgy tűnik, hogy Pályi teker elől, de
fogytán vannak neki is a tartalékai, hogy szépen fogalmazzak. Egyébként Markus Kopfhauf ugye a VSA Green Life versenyzője, és hát a VSA az egész kör alatt készült a szakaszgyőzelemre, talán most itt az utolsó szakaszon összejöhet nekik. Meg is érdemelnék, hogy őszinte legyek, hiszen ha belegondolunk, Florian Bissinger a legjobb emberük, ugye fel kellett adja a körversenyt, és akkor itt talán ők úgymond javíthatnának valamit a csapat eredményein. Itt utoljára áll ki a nyerekből Pályi a puskaporoson, Klisuric pedig szépen nyerekbe ülve követi. Szintén ők vannak, ráfordultak a testfélség sugárútra, egy félkörük van hátra, miközben a Boy most megy ki a puskaporoson, sárgában láttuk Krisztát. Hosszan teker a két üldöző, gyakorlatilag a második és harmadik helyzet is látható az, hogy utolsó körben már vannak, akik éppen csak arra koncentrálnak, hogy befejezzék a kört, tudják, hogy már nem fogják őket hátulról utolérni, hiszen utoljára halad át a célvonalon. És közben meg láthatjuk, amint Markus Kopfhauf nagyon simán megnyeri a versenyt, hát jól tartalékolt az osztrák versenyző mindenképp, így a VSA Green Life behúzta a győzelmet az utolsó szakaszon, és örülnek is rendesen ennek. 3 óra 4 perc, 6 másodperc, tehát a 125 kilométeren. Hát meg is érdemelték, a fennvaló velük volt, sajnos Bissinger kiszállt, hogyha ő nem szállt volna ki a kastélyetapon, akkor valószínűleg kicsit másképp lett volna az idei kör is, és itt másodikra Klisuric megverte Pályi Csabát, tehát a sorrend Kopfhauf, Klisuric és Pályi. Közben láthatjuk, amint Kopfhauf a csapatával együtt örvend, és lássuk, hogy a mezőnyből kiérkezik, hoppá, ott majdnem eldőltek. Dusan Kalabatát 4. helyen, Timon Lóderer a VSA-ből 5., Szergej Grecsin 6., Nikolaj Tanovicki a Tusnádtól 7. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire befolyásolja itt az összetett állást ez már semennyire. Moritz, Lezika és Rusnak férben még az első 10-ben, látjuk az idő különbségeket, és akkor most vetik össze nagyon gyorsan a bírók a század másodperceket a prologról, illetve a tegnapi időfutamról, erről a kettőről, és kiderül a végére, hogy ki volt a harmadik. Itt láthatjuk ugye a szakasz első 3 helyezettjét, Markus Kopfhauf első helyen, Klisuric a szerb a második helyen, és a magyar Pályi Csaba harmadik. A pontverseny legjobbjai, második Kopfhauf lett, a győztes pedig Christian Mager a Rinkov Edverix csapatából. Itt pedig a hegymenők vannak, első-második a két moldáv, harmadik helyen Railano, első helyen Maxim Rusnak. A legjobb U23-as versenyző pedig Vermeulen, az Árbő Duratec csapatának kerékpározója. Az osztrákok ugye vittek mindent, közben láthatjuk a legjobb román versenyzőket. A radleresek, a Csuk Radler mezben, Steha a 3 sportoló és Novák Károly Eduárd. A legjobb magyarnak járó zöldmezt pedig Walter Attila kapja, aki egyébként szinte végig uralta ezt a mezt. És a második Kis Gergely volt, aki már egy nagyon-nagyon tapasztalt versenyző, le a kalapál előtte is. Itt pedig a végső összetett láthatjuk, a győztes Patrik Bosman, második helyen Christian Mager, harmadik helyen pedig Nikolaj Tanovicki. Ez a 2017-es székely körverseny egyén összetettjének dobogója. Itt pedig láthatjuk az utánpótlást, reméljük, hogy majd egyszer ő is a dobogóra állhat. Ők 3, tehát azok, akik a Székelyföld kerékpáros körverseny legjobbjai voltak. Hátra van még ugye a csapatverseny, amelyet a Hrinkov csapata nyert meg a szerb válogatott és a Cube Csömör csapata előtt. Azt hiszem, hogy a Hrinkov teljesen megérdemelten győzött. Jó körversenyünk volt, Isten tartsa meg, mindenkit köszönjük, hogy velünk voltak.